Két oka van, hogy szerettünk volna néhány gondolatot polgármesterről megosztani veletek. Az egyik, hogy a Magyarország gazdasági eredményei, a gazdasági eredményeket tükröző statisztikák okot adnak a bizakodásra. A másik, hogy az idei évben korábban, a megszokottnál korábban, nem ősszel, hanem most tavasszal fogja benyújtani. Mint az elmúlt években is, minden alkalommal, minden évben, amikor a magyar gazdaság teljesítő képessége ezt lehetővé tette, Magyarország igyekezett egy lépést előre tenni. Magyarország és Magyarországon minden ember így együtt közösen léphetett előre egy kis lépést. Ezt tervezzük az idei, illetve a következő évben is. Van mögöttünk egy stabil gazdasági növekedés, az ország iránt a befektetői bizalom erős és erősödőben van, a költségvetési hiány adatai jók és bizalomra adnak okot, és ezért úgy gondoljuk, hogy a 2016. évi költségvetés az adó csökkentésének költségvetése. Az ellenzéki oldalról felhangol tekintenek arra, hogy a személyi jövedelemadó a 2016. évben 1%-kal csökken, és úgy gondolják, hogy hiszen ez nem is jelentős. De azt gondolom, hogy egy kis lépés is jelentős, és 1% is lehet jelentős. Számoljuk ki, hogy mit jelent ez a mi közös költségvetésünk szempontjából, akkor azt látjuk, hogy ez azt jelenti, hogy 120 milliárd forint marad a magyar családok, az adófizető magyar családoknál. Tovább lépünk egy kis lépést ezen az úton is, hiszen a két gyermekes családi adókedvezmények most 2016-tól 2019-ig fokozatosan a jelenlegi 10.000 forinttól, jövő évben 12.500-ra, és 2019-re évente 2.500 forintonként 20.000 forintra fog emelkedni. Ez is a költségvetés egészét tekintve 15 milliárd forint, amely így nem a költségvetésbe folyik be, hanem a családoknál marad. Ezért hangsúlyozom még egyszer, hogy ehhez a csökkentéshez természetesen szükség van arra, hogy a költségvetésből ne hiányozzon ez az összeg, az évben szintén a gazdaság teherbíró képességéhez mérten csökkenni fog az áfa kulcsa is, mégpedig a sertés tőkehús áfára 27%-ról 5%-ra, ezzel is segítve a magyar családokat. Én is nagy tisztelettel szeretettel köszöntök mindenkit. Először is talán néhány szót arról, hogy miért tartunk sajtótájékoztatót ebben a témában. Részben azt gondolom, államtitkár úr által elmondottak okok, hogy ugyan tavasz van, de hamarosan benyújtásra kerül a 2016-os költségvetés a parlament elé. Megszoktuk, hogy ezt inkább az ősz folyamán, tél elején szokott megtörténni, de ehhez képest most időben ez sokkal hamarabb történik meg, ami mindenképpen egyfajta gazdaságpolitikai stabilitást mutat. Ezek az adatok, ezek megkérdőjelezhetetlenül pozitív adatok, főleg, hogyha az elmúlt éveket, adott esetben egy évtizedet nézzük. Az, hogy ilyen inflációról beszéljük, az, hogy a költségvetési hiány most már tartósan és megkérdőjelezhetetlenül a 3% alatt marad évről évre, az, hogy a gazdasági növekedés évről évre egyébként a tervezethez képest is magasabb lesz, ez mindenképpen azt mutatja, hogy a gazdaságpolitikai értelemben nagyon sok pozitívum történik, és érdemes erről abban az összefüggésben beszélni, azt gondolom egy polgármesternek is, hogy nyilvánvalóan egy-egy adócsökkentés az azt teszi lehetővé, hogy az adott településen élőknek a jövedelmi szintje az arányosan emelkedjen, és nyilvánvalóan több pénz jut arra, hogy különböző módon, de azt egyébként a családok vagy magánszemélyek elköltsék. Az SZIA csökkentése 16-ról 15%-ra, valamint a különböző családi adókedvezményeknek
az emelése az azt eredményezi, hogy például egy 2 átlagkeresővel rendelkező gyermektelen családnál ez havi 4700 forintot fog pozitívumként jelenteni. Ez éves szinten kb. 56 000 forintot jelent ezen család esetében. Egy olyan családnál, ahol 2 minimálbéres kereső van, és 2 gyermeket nevelnek, ott ez az összeg havi 7100 forint, éves szinten 85 000 forint. És ahol 2 átlagkereső, 2 gyermekes családról beszélünk, ott pedig ez havonta 9000-9500 forinttal több jövedelmet fog egyébként jelenteni. De mindezt úgy, hogy ez a fajta jövedelem növekedés, ez az adócsökkentés következménye, és semmilyen módon magát a vállalkozói szektort, tehát magyarul a gazdaságot versenyképességi szempontból egyébként nem terheli. És ennek van közvetlen visszahatása a helyi gazdaság különös tekintettel a szolgáltatásokra, a kereskedelmi igénybevételére vonatkozóan, azt gondolom, hogy a kis és közepes vállalkozások vonatkozásában. Úgyhogy mindenképpen úgy gondolom, hogy ez üdvözlendő, de engedjenek meg, hogy még egy kevésbé hangsúlyozott adatot azért mondjunk 2015-ről és 2016-ról, már csak azért is, mert ma is voltunk jelen olyan fejlesztéseknél, amelyek a városban zajlanak, és nem messze ide a Várkörúton is zajlik többféle fejlesztés. Ezt látni kell, hogy az egyik legnagyobb lehetőség ma az önkormányzatok életében az adósságkonszolidáció, amit ma már úgy kicsit olyan kipipálunk, mint hogyha ez ma olyan régen történt volna, hogy már ezzel nem is kell foglalkozni, holott igazán ezekben az években jelentkezik ennek a pozitív hatása. Hogy számszerűsítsem, 2015-ben, ha nem lett volna adósságkonszolidáció, akkor Székesfehérvár önkormányzatának 3,9 milliárd forintot kellett volna 2010 előtt fölvett adósságok adósságszolgálatára fordítani. 3,9 milliárd forintot. Azt is mondhatnánk, hogy a város költségvetésébe az adósságkonszolidációnak köszönhetően ennyivel maradt több pénz 2015-ben. És ez 2016-ban is hasonló nagyságrendű összeg lesz. 2016-ban, ha nem lett volna adósságkonszolidáció, akkor Székesfehérvár önkormányzatának 3 milliárd 707 millió forintot kellett volna adósságszolgálatra fordítani. Azt gondolom, hogy Székesfehérvár életében egyértelműen a város nem csak jelenét, hanem jövőjét szolgáló kérdés is, amit a 2016-as költségvetés is tartalmaz azáltal, hogy ezt az adósságszolgálatot már az állam biztosítja, és nem Székesfehérvár önkormányzatának kell azt megtenni.